mindig csak a munka. Minden nap ugyanaz az út. Vár meg itt, kopasz tészta. A világ rothad. A gaz altat lehúz befelé. Japán sem a régi már. Kéne valami, ami rendbe teszi sebzett, elárvult, nemesebb korokat megélt lelkem. It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. Jungle Hunt! Még annó Commodore-on ismertem meg, de most akárhogy is dugdosnám bele, ez bizony nem fér bele. Nem először járok így, hogy a dolgokba nem férnek bele. A játék története nincs túl bonyolítva, megfelel a 80-as évek nagy akció és kalandfilmének. Csinos hölgyikénket. Hát még az Atari pornót látott lelkem sem igen, de ezekre a pixelekre elmenni. Igen, elmenni. A játék 1982-ben a Taito bonzásában jelent meg arcade játéként, valamint szinte minden a korra jellemző konzolra. Kezdetben egy Tarzan klón játékkal volt dolgunk, de miután szépen belettek fenyítve, elhagyták a Tarzan mögét és fehér szapari ruházatot adtak hősünkre. A brazil változatban ennek ellenére meghagyták a fenti elemeket, sőt készült egy kalózos változat is, ami teljesen ez a játék. A játék mindenféleképpen érdekes abból a szempontból, 4 teljesen különböző pályát tartalmaz, nem csak a sebesség vagy a nehézség változik. Másrészt az első azon játékok közül, melyek valósan scrollozták a képernyőt. De eleget jártattam a számot, mert az asszonyság nem menti meg magát. Az első jelenet a klasszikus indákó lógos ugrabugrálós móka, ami dzsungeles játékokban természetesen soha nem szokott előfordulni. Mivel a játék mindig innen indul, könnyen megtanulható, hogyan markoljuk meg jól a csaholó kutyafarkat, és szinte vakon fogunk előre szökelni, nem gondolva arra, mivel is döglik bele hősünk, amikor földet ér. Lehet ott várja Gú és... Őszintén, ki az az őrült, aki hajtja a földre egy ösvét keresne, inkább indákban és kígyókon ugrálva közelít meg egy folyót, amiben viszont vakmerően beleúrik, nekik semmi értelme. A második pályán szerelmünk. Hogy a fele sem tudja, lehet, hogy csak gazdag az após. Nem akármilyen bátorságról tesz tanúbizonyságot, amikor Krokodil Dundee-t megszegyintve ököllel üti a hüllőképűeket. Ez kés. Mit nekem a kés? A Commodore verzióban még legalább rajzoltak neki oda valamit. De ez Atari meg velünk nem lehet szórakozni, szapari ököl, vasököl, oda sújt ahova kell! Ezek a kroik amúgy meglehetősen vaksik, meg sem próbálnak levadászni minket. Ha nem bántjuk őket, ők sem kötnek belénk. A levegőre ügyelnünk kell, célszerű a felszínen maradnunk, és elviselni a levegővétel fehér zaját, a krokik amúgy sem szeretnek a felszín közelébe menni, gondolom kopoltyút növesztettek. A harmadik szinten magányos hősünk görgő kövekkel szembe találja magát, na itt volna értelme indákon ugrabugrálni. Mondjuk a Commodore verzióban legalább lejtőn szaladunk fölfelé, és indokolt, hogy röpköd felénk minden, de az Atari verzió sík terepét nem igazán értem, miféle kaucsuk kövek pattognak felé, gondolom a benszülöttek kosaraztak. A kis kövekkel nincs gond, de a nagyok, ahogy a vesében is komoly fejtörést okozhatnak egy kezdő játékosnak, mivel a talaj mozog, te is mozogsz, és a kövek is mozognak. Az utolsó szint számomra nagy kedvenc, 2 kanibáltól kell megmentenünk drága kedvesünket, ami a különféle változatokban egészen más. Commodore-on 2 alig mocorgó lajhárt kell átugrani és leszedni a kondér felett lógó leányzót. Úgy látszik, kanibálék nem tudják venni, őket nem igazán így érdemes fogyasztani. Az Atari változaton ellenve ide-oda pattognak éles láncsáikkal, egymástól jó távol, és hölgyként meglehetősen szabadon ácsorog utánuk. Akkor miért nem szalad el? De ami a legjobbá teszi ezt a jelenetet, a kanibál pattogás alá dobott fülbe mászó basszus! Ez a Mattia chip szinte beleég a húsodba!
Kis gyakorlással könnyen elsajátító a minta, és könnyen összedhetjük aránkat, akit végtelen sokszor el is rabolnak a játékos legnagyobb örömére. Ilyenkor a játék mindig kicsit nehezebb, de az asszony nem lesz kívánatosabb vagy meztelenebb. Miért néztek így rám? Most halálosan komolyan készült Atari-ra egy halom pornójáték. Igen, be fogom őket mutatni majd, hogyha látom őket emberi áron valahol. Na szóval nem hiszem, hogy a többség még párszor lenyomná ugyanazokat a köröket. Ennek ellenére azt mondom, ha az emberek van 3-4 szabad perce, a Jungle Hunt ideális kikapcsolódás, illetve hogyha valaki családos apa lesz, nem is tudnék mondani tökéletes a kezdőjátékot csemetén. Én nagyon jól el voltam annak Commodore 64 előtt vele, a harmadik színnél persze mindig elakadtam és toporzékoltam. Aggodalomra semmi ok, akkoriban én sem tudtam végigvinni, és láthatjátok micsoda érett férfi lett belőlem, aki 28 éves, egy 33 éves krisztusi korú konzolon mutat be hasonlóan szépkorú játékokat, miközben manapság már egy Schweizwitchken és sokkal részletesebb játékokat futtathatsz. Az Atari változat lényegesen könnyebb, mivel sem indákon lógó majmokat, sem medúzákat nem tartalmaz, így néhány próbálkozás után adott a sikerélmény. A dzsungel téma amúgy is kiváló választás, hiszen adja magát horror és akció témákhoz, ott van a gondtalan trópus élet romantikája, amiben azért belepiszkítanak a kígyók, a rendkívül változatos rovarfauna, a mérgező hernyók, mászó és repülő hullancsok, malária és más betegség. És nem utolsó sorban az európai szemmel egyik legértékelhetőbb anime vígjáték a Jungle Waitsuma Harenouchigu legjobb epizódja és a dzsungelbéli faluban játszód. Úgyhogy az egész mindenféleképpen teli talál. Mai alkalomhoz ajánlok egy kellemes francia rozét, mivel édes, mint a győzelem, amikor megkaparítjuk álmaink asszonyát, és fényt adunk a pillanatban. Akkor viszont a Yin-Yang jegyében egy ilyen nagyszerű játék után illik a pofánkat jó mélyen belenyomni a kadédomba, betörni pár képernyőt, csuklásra készíteni pár fejlesztő élő és néhai családtagját, kiherélni gyermekkorunkat. Ugyanis a törpök élete nem csak játék és mese, legközelebb következzenek apró falva lakói, magas hegyek között, hol a tenger, Rubikén.